Tisztelt honfitársaim! Osztozva az új esztendő örömében és ígéretében, hazánk államférjeként azt kívánom, adjon az Isten boldog új esztendőt minden jó akaratú embernek, minden magyarnak, nemzetünk minden polgárának. Mindenkinek, aki most szeretteire gondolva ugyanazt érzi, ugyanazt kívánja szélese hazában. Adjon az Isten bizakodásra okot adó új esztendőt az elesetteknek, a segítők nyújtóknak, a szárnyaikat próbálgatóknak. Reményeiket valóra váltó új esztendőt az új álmok megálmodóinak, az okos terveket kovácsolóknak, a hitet másokban is táplálóknak. Adjon az Isten békés új esztendőt a járt uton haladóknak és a járatlan utat választóknak, az áldozatot vállalóknak, a gyermekeikért szeret aggódóknak, a személyes vágyaikból közös jövendőt építőknek. Mindenkinek, aki most másokkal együtt vagy épp magányosan ünnepelve a szeretteire gondol. Kedves honfitársaim! Az új év első perceiben, óráiban, amikor legelőször szüleinknek, gyermekeinknek, a hozzánk legközelebb állóknak kívánunk boldog új évet, a jó kívánságok sokasága bizonyítja, hogy természetes vágyunk, legjobb énünkkel fordulni a másik felé. Mindannyian azt szeretnénk, ha családunk tagjai, barátaink osztoznának velünk a szeretetben, az új év a reményteli bizakodásban. Bármiben hiszünk, bármilyen célok vezérlik életünket. Ilyenkor nem fukarkodunk egymásnak újra és újra sikert, boldogságot kívánni őrizzük meg a pillanat varázsát az egész esztendőben. Hiszen rajtunk múlik, hogy az első órák öröméből, reménységéből, szeretetéből mennyi marad velünk a folytatásra. Hogy tudunk-e azzal a bizalommal fordulni embertársainkhoz, amivel a legjobbat kérjük számunkra az ó év végén, az új esztendő kezdetén. És amit ilyenkor oly sokszor megfogadunk, Elhagyjuk-e el rossz szokásainkat? Megőrizzük-e azt a lelkesedést, amivel most régi, új célokat tűzünk magunk elé? Tisztelettel, megbecsüléssel fordulunk-e barátaink, munkatársaink, szomszédaink felé? Bár sokfélék vagyunk, minket, akik évfél után a himnuszt énekeljük, összekötnek kölcsei sorai, amelyekkel mindannyian jó kedvet, bőséget és víg kérünk magunknak, egymásnak, hazánknak. Most, hogy életünk új éve ránk köszönt, kívánom, adjon az Isten bölcsességet személyes döntéseinkhez, közös választásainkhoz. Adjon erőt, hogy mindig, minden helyzetben tiszteljük a másikban az embert, egymásban a magyart. Adjon alkotó energiát, teremtő nyugalmat, egészséget, biztonságos és reményteli jövőt nemzetünk valamennyi polgárának. Tisztelt honfitársaim! Assisi Szent Ferenc gondolataival kívánok mindannyiuknak boldog új évet. Szeretet legyen ott, ahol ma gyűlölet van. Megbocsátás, ahol bűn. Egyetértés a széthúzás helyett. Legyen igazság, ahol tévedés van, és öröm ott, ahol ma szenvedés. Sötétség helyén hit legyen. Boldog új évet!